ebben a mai videóban EFC mobilozni fogunk, mert azt hiszem, kijött a TOC. Kijött a TOC. Kijött a TOC. Kit érdekel, hogy Rafi születésnapja van? Öcsében befele van, akkor a Totit. Tocot. De most ugye jött a 99-es player is. Player. Ugye azért gondolom, hogy most jött be a Toti, és TOC. Azért jött be most a TOC, mert TOC-ig minden nap kaptunk egy ajándékot, és máma kapunk egy TOC playert. Szóval elvileg football is for everyone, és ott van a TOC! Ott van a TOC! Nézzük, kaptunk egy Premier League-es nem tudom mit. Jafat. És itt van a 91-es TOC player, Klaus. Az is ez Ninjago. A Klaus az befér. A Klaus. Klaus. Most várjál, te fogvát váltani. Azt komoly kergés. És itt a Team of the Season. Azt itt láthatjuk, hogy először kapunk egy 93-as Said Maximint, utána egy 93-as korlátét, utána egy valamilyen overallos Bundesliga játékost, utána egy Leeds vanost, utána egy La Ligás, utána egy Seriát, és utána a Final Reward, ami TOC player. És itt van a 99-es most nekem van. Vieira. Szóval nagyon nehéz ezt megszerezni, és ott van az utoc, ami a végére kerül. Szóval itt kapsz egy tiketet, és akkor így kell menni, mennegetni. Utána kapsz egy TOC point át, és utána itt ki kell nyissad a izéket, és utána kell válaszolni a 95-ös Bower, vagy a 95-ös Banco, vagy a Mascherano között. De itt van a TOC ikon. Itt is játszani kell. És itt ki kell találni az overall-ját, position, a névet és a lassút. Csak azt még pontosan nem tudom, hogy kell. Ja. Így kell, hogy játszás, és akkor kapsz ilyen ikonpontokat. És ki megkapod. Mindenki kap 3-at. TOC Arena. Úgy. Hát ez olyan, mint a Totiba, hogy szerzed itt a pontokat, és akkor, hogyha összegyűli például 300 ilyen pont, akkor tudsz venni egy ilyet, vagy egy Mascheránót, ha úgy akarsz, és utána 30-szor veszel ilyeneket, akkor választhatsz ezek közül. Azért ezek is jók. Most az utoc. Az még nincs. Szóval az még nincs. Az még nincs. Csak...
Ezeket akartam megnézni. Orbán. Kinyitottam Orbán. Kész. Nyissunk egy ilyet. Félek, srácok, félek. Ilyet tudnánk nyitni, csak még kéne hozzá 394 pluszos játékos. Akkor inkább annyitok egy ilyet. Nézzük meg az animáció. Nincs animáció. A CP meg egy CM. Az elemet azt nem használjuk. De azt is elég ezek elhatatlanok. Centurion az még megvan. Jó, Centurion az még megvan. Hát itt egy olyan nem jött változás, még mindig benn van a Totv. W. Hát itt van a dolog. Meg a free pack, így elfelejtettem őket. Akkor itt van. Ugye csak 90 pluszosokat csináltak Tociból. És ilyen 90 alatikat nem csináltak. De hogy most éljünk a free pack-ekkel is. Szerintem az exchange. Aha. Hát még csak 80. Ugye szerintem ez is frissülni fog, hogy tudjuk nyitni 99-est is. Hát akkor kezdjük, ugye, Tots. Test complete files. Jó, akkor Premier League. Tots pack. Kis Tots pack. De várta már ezt. Hogy ki nem jelezte, hogy kell update. Most kell, tudjátok mindig kiázni, hogy kell frissíteni valamit. De most nem jelezte ki, ez fura. Ez nagyon fura. Megyek mellette. Ezt azért jobb Neymarral csinálni, mert van egy másik akkuntom. Ott van egy 94 és Neymarom. Ott sokkal jobban lehet vele csinálni ezeket. Meg ott a másik akkuntomban van egy 100 overallos Haaland is. Amit nagy nehezen ki tudtam nyitni, és utána meg a Mascherano-ból felrankápoltam, és jó, most szerintem ezzel tudtam, sokat fogok játszani. De ez az egyik olyan esemény, ami a FIFA-ban is benne volt. Szóval a FIFA Mobile-ban is. Ugye volt a Tots, meg az Ultimate Tots. Ugye ott volt a Mbappé, Lionel Messi, meg az ilyenek. De most már nem ért, azt hiszem őket is berakták. De most már van Szobó is. Szobó is kapott egy lapot. Az mindenképp ki kell gyűjteni. Ezt utálom. Hát, most muszáj. Nézzétek. Ugye a cselezésre az a baj, hogy vagy kiviszi, vagy nem. Ami most elég jól megy.
Gec kivitte! És most ez csak 6, 5, 4. Gyerünk, vedd már fel! Az meg! Hát... ezt még gyakorolni kell. Próbálj meg még egyszer. És ez amatőr, vagy amatőr, vagy mit írtad? Amatőr. Most szerintem ez a 99, sokat ér. És ennek a max overallja 104. És ebben csináltak már shortsot a FIFA kreátorok, hogy ez lesz a legjobb team a FIFA Mobile-ba a TOC megjelenésekor. Hogy a legjobb játékos a Max Cup-ra rakták, és akkor hogy volt az a Verratti, az volt 94-es. Akkor a 98-asok volt a 93-asok. Max Cup-pal. És megint nem jó. Yeah. És ez az a baj, hogy addig csinálod, míg csinálod. Szóval addig kell csinálod, míg ki nem viszed. Mert ameddig ki nem viszed, addig nem kapod meg azt a plusz 3 meccset. Szóval te leszek egy darabig. Lehet, hogy ezt inkább ki kéne vágnom a videóból, csak lássátok, hogy igen, az ilyen. De látjátok, hozzá se érek a labdához, de már fut utána. Szóval hogy tudja, hogy a labda után akarok menni. Jó? És hogy ekkorát éljen. Hát, tesó. Ellövi Kanadába. Szerintem most inkább így lepauzolom a videót, és addig megpróbálom megcsinálni. Srácok, ez lehetetlen megcsinálni, szóval ezt meg videón kívül majd valahogy megcsinálom. Szóval inkább vegyük át a tocikolra. Itt játszani kell egy meccset, egy VS-át és egy H2H. Tot is. És a TOC, tudod. Szóval a TOC quest. TOC daily offer. Daily offer. egy 70-es Manchester City. Hát szerintem az nagyon nem 70-es, de mindegy. You know what the mission. Rossz helyre passzolja.
tudja, hát a labda a szától volt az, amikor a labda átul van, azt nem szokták nézni. Közben az előtte lévő mit csinál. Hogy átmentett a PSG-nek lésbe, nem? Stuani, légy szíves, Stuani! Stuani! Gól! Belővi! Micsoda szép gólt láthattunk! Micsoda szép gólt! Erre büszke vagyok. Ezt nyugodtan, aki akarja, kiklippelhetje. És... Utána. Nagyon is jó. Vibusz. Most egy most VS hákkel játszanunk. Valaki ellen. Na srácok, kezdődik a meccs. Kezdődik. Ez a csapat a 75-ös. Szerintem ez a játék csak bagos. Átlan felette. Kétszer kivédi a kapus, még jól nem törik el az ujja. Stuari. Nyihaggi is belőle. Most srácok, kinek szurkoltok most a elődöntőbe? A Real, azt hiszem Bayern, vagy Dortmund. Én azt hiszem Bayern. De én tudok... Egy csomra szó, akkor majd miután ezeket lejátszottuk. Azután megnézzük, hogy mit tudom nézni. De azt hiszem Bayern. Szóval Real vagy Bayern. És PSG vagy Dortmund. Azt hiszem ez így van. A Dortmund bejutott a elődöntőbe, és hogyha a Bayern is bejutott az elődöntőbe, és legyőzik a Real meg a PSG-t, akkor egy rohadt nagy BL döntőt fogunk látni. Csak nem tudok hol fog menni. Lehet, hogy az M4-en. Csak az nekünk mindig befagy. Vagy én reklámlám, vagy nem tudom minden. Most már csak ez az utolsó van. Ez az utolsó. Légy szíves. Hát nekem 40. Ez egy rohadt jó csapat. Ez egy nagyon jó csapat. 98-as attack, 95-es midfield, és 95-es defending. Hú, hányos lehet a csapatja? 96-os, 100-as Neymar. Jó, bro, ezt nem fogom legyőzni. 100-as sem fogom legyőzni. Szóval olyan erős. De laggolok. Mi a szar ez a lag? És nem baj, legalább tovább jutottam. És elveszi a labdát. Elrúgja a világ másik végére. De most ő laggol, Most megint ő laggol. Opponents internet connection. Jó, visszajött. Disconnected. Ez vagyok. Jó, ő már nem játszik. De mint hogyha még ő játszana. Bro. Nyihaggi.
vagy aki látta a tegnapi EFC mobile videót, az mondja már meg, hogy jó volt az a beszélő férfi. Azt meg tudtam csinálni. Úgy miért lépett ki? Kiúzták rá a netkábelt. Az elején én is azért laggol tovább rendesen. Csöglet. Csúria! Jó, kivédi! Offside. De hogy ilyen sem volt végül, hogy egy ilyen jó csapat azért kilép, mert rossz helyre lőtte a labdát. Hogy azért kilépni. Én azért szoktam kilépni, amikor lő 100 gólt. Nem azért, hogy rossz helyre passzolok. Nem ki, ez a gyors. Jó beadás. Nem. Programs. Hogy beállt autóba? Hova lövöd, testvérem? Hova lövöd? Nincs be. A bot nem tud lőni. Chiesa. Túl. Vagy 1-0. Küldöm oda. Müller! Belövi. Müller. Vagy Müller. Hát jó, ez lose. Jó, megkapok egy ilyen legendary csapatot. Aztán persze, hogy kilép, de attól még, hogy legendary csapatja van,
attól még ugyanúgy be tud lőni egy gólt, attól is, hogy autó mozgásban vannak a playerek. Szóval, what the fuck? What the hell, man? Köszönjük. Biztatást. Vegyünk még egyet. Én nem megyek. Hát szerintem ez több videót csak azzal fogom folytatni, hogy egy ervét kéne venni, mert a mostani ervém túl és nagyon nem jó. Nem program. Neymar persze. A Neymar szintó. Szerintem ezt az Ousmane Dembélét megveszem. Ousmane Dembélé, the PlayStation was your daughter, so chill with it. Ousmane Dembélé, to me and to find the soul. Allez, bleu, allez. Tombe sobre le bleu, allez, bleu, allez. Ez meg kettes. Na szóval ez a videó ennyi lett volna, hogy nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel, és ja, majd találkozunk a következő videóban, amiben remélem, hogy nem fogok ekkorát récselni. Jön Stumble Guys és Sugi, csak most egy kicsit leszokok róla, mert mindegy, inkább semmi. Nem adok semmit. Csak most egy kicsit próbálok leszokni róla. Na, szóval, hogy ez a videó ennyi lett volna, tetszett, nyomjatok egy like-t és iratkozzatok fel. Következőknek találkozunk, sziasztok!